Ez hideg! Sziasztok, én Zsíros László Róbert vagyok, és ez itt a Szertár. Akárhányszor előadást tartok, vagy kísérletezgetek folyékony nitrogénnel száraz éggel, a leggyakoribb kérdés, ami felszokott merülni, hogy honnan lehet ilyet szerezni, illetve hogy lehet ilyet otthon csinálni. Na most az a helyzet, hogyha egy átlagos felszereltségű háztartásotok van, akkor sehogy nem lehet ilyet csinálni, de ha van otthon netalántán ilyen berendezésetek, mint ami itt van körülöttem, akkor nagyon könnyen megoldható a feladat. Ami a hátam mögött látszik, az a nagy négyszögletes alaprajzú oszlop, na abban választják szét a levegőt alkotó elemeire, főleg folyékony nitrogénre és folyékony oxigénre. Persze a légkörben nem folyékony halmazállapotban vannak ezek, de amikor bekerülnek ezekbe a tartályokba, oda például a folyékony oxigén, oda pedig a folyékony nitrogén, akkor nyilván cseppfolyós halmazállapotokban fordulnak elő. Egyébként ezek az építmények mögöttem nagyon nagy acéltartályok kettős fallal. A két fal között nagyjából másfél méteres a különbség, ekkora a hőszigetelés, perlittel vannak feltöltve, nagyon-nagyon száraz perlittel, ezek biztosítják azt, hogy az oxigén, illetve a nitrogén ne illanjon el egy pillanat alatt. Ott töltik a folyékony oxigén tartálykocsiba, nézzük meg gyorsan, hogy hogyan történik. Hát nyáron valószínűleg kellemesebb lehet itt dolgozni. Az itt kiáramló nagyon-nagyon-nagyon hideg levegő, ugyanis kellemes hűsítő lehet a forró nyári napokon. Most azért annyira nem élvezem. Ez hideg! Egyébként amit itt lehet látni, az a levegőnek a páratartalma, ahogy a nagyon-nagyon hideg nitrogénre lecsapódik, és ez az, ami itt ilyen formában látható. Egyébként nagyon érdekes, ott fenn az a kürtő is, amin keresztül áramlik ki a hideg levegő. Ezen keresztül csökkentik egyébként a nyomást, hogy a tartályok ne robbanjanak fel. De most nézzük meg, hogy készül a folyékony nitrogén és a folyékony oxigén. Simán beszívják a légköri levegőt, tehát ez ugyanaz, mint amit mi is beszívunk, ugyanezt szívják be a gépek is. Ezt utána tisztítják, nagyon-nagyon alaposan meg kell tisztítani, hogy még véletlenül sem maradjon benne se por, se víz, se semmi más, ami tönkreteheti a gépeket. Ezek után egy ilyen sűrítési, tágítási folyamaton keresztül előhűtik ezt az egész gázelegyet, majd pedig bekerül a gigantikus méretű pálinkafőzőbe. Ami tényleg úgy működik, mint egy gigantikus pálinkafőző, vagyis a forráspont különbség alapján választják szét a gázokat, illetve ebben az esetben már nem gázokat, hanem a cseppfolyós halmazállapotú oxigént és a nitrogént. Méghozzá úgy, hogy a magasabb forráspontú oxigén alul, az alacsonyabb forráspontú nitrogén pedig felül távozik a rendszerből. Ez a figura pedig itt ezzel a lepkehálóval argont próbál kihalászni. Hát nincsen egy egyszerű dolga, ugyanis az argonból egyrészt nagyon kevés van a levegőben, másrészt pedig kicsi a forráspont különbség, emiatt ezt egy teljesen más eljárással oldják meg. Ezek után nincs más hátra, mint tartályokba, illetve kocsikba rakni a nitrogént és az oxigént, és mehet a felhasználási helyre, például lehet velük kísérletezni. De most ezek után inkább nézzük meg azt, hogy készül a száraz jég. Ez az a gép, ami a száraz jeget készíti. Ha megnézitek, felül van egy fekete cső, azon jön be a folyékony halmazállapotú széndioxid, amit aztán kitágítanak, ezzel lecsökken a nyomása, és száraz hó képződik. Ez az a száraz hó, amit aztán olyan formába préselnek össze, amilyenre éppen szükség van. Nézzük meg, hogy működik. A gépnek ebben a részében préselik össze a száraz havat, hogy aztán átnyomják ezeken a kis lyukakon keresztül, és nyilván attól függően, hogy milyen formán keresztül nyomják, annak megfelelően keletkezik a különböző formájú száraz jég. Ha ezeken a nagy formákon nyomják keresztül, akkor nyilván ilyen nagyobb száraz jégdarabok készülnek, ezeken az aprókon pedig ezek a nagyon picikék. A következő webizódokban ezekkel a hideganyagokkal fogok kísérletezni. Először a száraz jéggel, aztán az annál valamivel hidegebb folyékony oxigénnel, végül pedig a folyékony nitrogénnel. Ha várjátok ezeket, iratkozzatok fel a csatornára. Sziasztok! Ja, és persze köszönjük szépen a Messernek, hogy beengedtek ide forgatni.